Üdvözlök mindenkit befelé. Figyeljetek, megint megpróbálkozok, remélem az a papillus nem lesz. Az az abyss saláta. Zsűrjelleg egyébként, mint a szart. Egyik a legunfairebb bosszoknak valaha. Beszigor X7. Ja, de ez lesz, az a rohadjon meg ott, ahol van. Na, jutalmakat kiszedtem, ugye? Revard megvolt. Érdekes az, hogy nem lehet megnézni egyáltalán, hogy kik voltak a bosszok. És van ezek, azok... Ja, de itt van Tenebrius Papilius. Az. Ahhoz tényleg már minimum barbarát kell hozni. Streamen kívül... vagy streamen kívül... Megpróbálom most megint. Ja. Mert ja, jó, mi a helyett inkább barbarát, hogy bekerüljön, biztosan. Prepelő. Yes, yes. Jó, kettőt emelünk. És akkor 2 plusz karakter. Nem egy, és ami belefér. Talán ügy. És még emelem 4-nek, és akkor 5-nek már karaktert hozunk. Jó, easy gruppen. Miért? Ja, Discordra megint elfejtettem a behívót küldeni. Beidouval betettem a választhatóak közé, nem mindegy. Ezek szerint nem. Mondjuk elég erős, meg... Így legyen. Úgy legyen. Skipi. Mert nem érünk rá. Hozhatom volna elektrót, ha már vizesek. Oda.
Ó, persze Puncher Strike egyből. És adjon meg az ilyen. Ez a 80 féle irányba kell figyelnem, mert ezek annyian vannak. 80 féle irányba figyel az anemójával is. Nagyon nyugodt. Hú, egyébként... Jó, kakamit később behozom. Random kampányó. De meg fogom bánni, hogy nem hozom be, úgyhogy behozom most. Inkább gyertek ti. Jó, Venti jobban gyűjti. Így. De pusztulj már te is. Megvan a kis virág. Yes. Harc mehet ebbe. Hetes abba. Folytassuk a Titanicot. Jó, Venti rendteti őket rendesen. Ezt megteheti. Cactus of Heal have an advantage. Tényleg? Lehet, hogy később kokomit. Bele jó lesz, de egyelőre. Ja. Maradjunk nála. Tovább sajnos nem tart. Na, jól döntöttünk.
tüzesek fogynak, Shangling. Jó, azt hozzunk a nemót. Jó, Kazuha. Ez high pressure. Nem szeretnék. Defensive West, azokat gyűlölöm, legyenek a... Ja, egyesével jönnek, úgyhogy jó lesz. Könnyen terelhetőek. Mert ha megunom az értemet, akkor lehet, hogy... behozok erősebbeket is. Jó, Hydro, Pyro. Mégis a Nemo is. Jó, még akkor híleljünk, bár nem biztos, hogy szükség van rá. De Kazuha nem akarom beáldozni. Se senki mást. Hol vagy? Miért belenyomja magát? Hogy elmegy a bolondja? Nem csináltam volna ezt végig, akkor sosem lenne vége. Jelzném, hogy nincs HP-t, na végre. Ennek a csapatnak annyi. Paszki. Ez így nem jó. Behozom őt. Companion kell, de nagyon. Hírre inkább. Inkább ez, inkább heavy-beket. Kazuhát akkor talán nem is kell hozni. Bár 5-re lehetne. Benni talán még nem kell.
Már kisebbet damage elő. Ilyen jélár le kombó, nagyon jó. Nagyon adja. És 50 féle helyre menjetek már el, légy szíves! Ja, na busik, ezek még jobbak, megmondtam. Sokkal, de sokkal jobbak. Kazuha után jó lesz. Nagyon jó lesz. Beidouval. Ja, Ambernek még mindig nem jó annyira. A fegyvere. Klimatikus sóhányás. Sokkal jobban állok mindeddig. Úgy lehet, hogy Barbara helyére, vagy Barbara mellé még egy kokomi is el kell majd. Azt aki tudja. Csak akkor megölni nem fogom majd tudni. Jó, így. Vagy... Talán aztán majd újra szervezem, legfeljebb. Jéka, most egyáltalán nem szervezem, mindegy. Gyere már le, bazd meg! Mekkora nyomorék ez a kis... Fú, bazd meg! Ez a repkedjét a rohadt állat. Csak Barbara kell hozzá. Megvan. Ez az.
az elején nem csesztem volna el, akkor lehetne még jobb is, csak lehet, hogy most nem fog leszállni. Jobban, mint eddig. Most miért robbant? Gyere rám! Pusztítsd! Most még nincs energiája egyáltalán. Ó, de jó vagy. Ja, mert rögtön az elején elhasználtam, basszus. És vissza, természetesen. Hol van? Az meg... Köcsög repülős bassz. Jó, akkor Jélának a bőrszét nem fogom ellőni. Hát, hogy jobb lesz. Működik Jélán nélkül is, ez az. Takarodj! Oda le, úgy! Gyűlölöm ezt a boszt is. Muszáj repkedni, bazd meg, muszáj. És kezd elő ezerszer és ezerszer és ezerszer. Kazuhát kidobom a picsába innen. Kell még heal.
Pattakak mindig a fején. Ez az. És ez meg a virágodat. És azután jön a Papilius. Amit gyűlölök. Ja, a szájú is. Majd nagyon sok hydro, ez meg nagyon paraszt tud lenni. Itt meg 2-t küld, jó legyen ez. De baszki, hogy az egyetlen hydro... Rewind. Yes. Continue. Na. Most bekapok a komit, jó. Baszki. Oké. És most küldi a jegest? Jó, ezek eléggé gyengék, sokan vannak. Veszük Rose vagy Kazuha, jó lesz elnök? Ezt a Kazuhával? No már akkor. Talán így. Küldetés a végére, de jó lesz az. Jaj, te itt maradtál? Szép. Szép, szép. Inkább Yunjint. Shirano Companion, köszönöm. Ez a nyomorulthoz. Ha nem volt hozzak ide, egyáltalán. Barbara meg Kokomi minimum. Shangling. Vagy még valakit, aki... Shinyant. Shinyant.
És ingyen adok azt neked. Figyeld meg. Igaz a továbbiakban is, minimum. Minimum. És ha nem minimum, kell. Bár le lehetett volna pajzsolni. Kebegy meg, de akkor is el fog menni az idő. Ha erősek vagyunk, ha nem. Természetesen. Nem volt rá hatással. Végig lehet. Az idő, bazd meg, nem is sebeztük egyáltalán. Gyűlölöm ezt a boszt. Akkor mondjuk a Nemo Hydro. High frequency, bazd meg, és nem elég az, hogy nem robbanjon. Mi kell még ennek? Az előbb, amit kapott, az nem volt elég high frequency. Oké. Ez egy vicc. Elektro kellett volna neki, vagy mi? Ó, mi? Te is gyere! Határozottan jobb, mint az előzőkör. Na, 60%-át levittük, ez is valami. Eznek a minden is kevés. Jó, feladom, ott rohadjon meg, ahol van.
Feltétlenül fontos volt nekik a legrosszabb boszt ide is betuszkolni. Ha megbocsátatok. Remélem kivételesen sikerül most már bejelentkeznem. Na szóval... Látom, a show nagyon felkapott lett a Ichión, mert meg jövő hétig kitartott. Hol vagyok? Mi csapkod egyébként? Ez az? Kéne keresnem. Aberráltad, gyere ide! Egyébként Beidouval mondtam, hogy jövök, igen. Beidou szénap 80-as szinten van, igen. Még mindig. Most 11 karakterből totál random. Shogun mellé. Dupla Rexróval. Nahida, jó lesz. És Zsongli. Már így 1, 2, 3. És Chiori. Érdekes kombó. Kis pajzsunk lesz. Csiskölyöket le. Nagyon megy tovább. Ó, egyből betalál. No. Pedig eltalálta majdnem. Centi hiányzott volna, ne meneküljél! Sokkal kisebb sebzésre gondoltam. Számítottam. Vannak az élethalak, mikor kellenének. Az egész gödörben nincsen sehol. Mindegy, levisszek a nélkül. Jó, és senki nem köt belénk. Jó, vedd el tőlem azt is, nem. De, jó, vedd el. Le is úszottam volna simán, ha tudnám, hogy merre itt is volt egy... Nem láttam. Neked tényleg kihívást akartak volna ebből, abandon. Akkor meghagyták volna ezt az időt, anélkül, hogy belemennék abba a bigyuszba. Leúszom én anélkül is, nem kell.
Az osztálátorokat meg nem tudom elkerülni, mert így be kell férkőzzem, sunyizzak mögé. Pláne, hogy pont benne van a közepébe. Kettő kimaradt, gondoltam, hogy ez lesz. Ott az egyik. Tízed másodperc meg lesz. Megtalálom. De egyébként ez így nem kihívás, hogy nem kell csinálnom a felébe semmit. Örülnek a nem, de konkrétan láthatatlan. Akkor se kell a segítsége. Ja, itt volt ennyire kívül. Mondtam én. A kihívás akkor legyen kihívás. Mi azt tudom, hogy két árkokvesztem is van ugyanott. Ja, a rewardot ki se vettem, annyira felkúrtam múltkor. Benden rohadja meg, ott ahol van. Jó, napikat még villamosan. Szintet kéne lépni, aztán Duvalin már megvolt. Ó, van temérdek aranyunk. És megint úgy hagytam, hogy nincsen semmi. Gyertek, hoztam. Ó, gyorsul ez, gyorsul ez. De még hogy? És már 200-on is van. Defense-esről le kéne cserélni. HP-sba is nincs jobb. Nem is az kéne. Ez nem rossz. Megvessük. Átraktam. Jó, mehet bele. Akkor max 4-ig. És crit rate, gyönyörű. Végighúzzuk. Bármit is az ezután. Mastery nem érdekel. Amúgy se rossz bele HP és amit akarsz. Még Mastery.
Remek. Valahol nagyon rosszak azokat, végre be lehetne ezt darálni. Mind a kettő, úgy? Hogy nem látta meg ezt a HP-sat? A tegnapi streamben váltottam ki és nem néztem meg még, hogy milyen. Na, mindenképp jobb, mint az előző. Artizás közben ez megint összeomlott, gyönyörű. Jó, hova lőttem ide? A 10-ből lehozzuk. De még hogy. Ez is természetesen. Waypoint mellett nem is érdekel. Még 80-ason van Beidouval még mindig. Ahhoz mérhető talentekkel, 8-ason mindegyik, plusz 3-on. Tényleg behozhatnám a fiatalba, de nem fogom. Mondjuk annyiba, hogy a címben hazudok aktívan. Te leestél? Leesett. Hoppá. Na gyertek ide, hogy... Egyébként nem tudom mióta használtam már a Shogunt, amikor... múlt hónapban azt hiszem... Ja, kijött azt hiszem egy 2 éve. Mikor rájöttem, hogy Shogun a burst közbe lehet ugrani is. Na jó, egymás mellett
hammer, az meg elvisz mindenfele. Még egyébként, hogyha a hammer a The Mushroomnál nem hepeúpás, és Beidouval csak nyomok egy nagy kört, akkor úgyis eltalálja. Kipróbálom, hogyha kettő egyszerre megjelenik. Ja, így nem érjük be. Na, így. És done. Abban a pillanatban. Csak úgy füstölnek a lyukaik. Az összes. Oda, de nem baj, repülünk. Érdekes, hogy ezeket a napi questeket is némelyikeket mennyire össze-vissza csinálják. Azzal a szinten, hogy ebbe a Turing Light Show-ba, hogy szinte lehetetlenül tud elérni. Amit megadt itt a gombák között, a Mountain Forestnél, elkezdem, még el se tűnt a Challenge Accepted, vagy elkezdted a kihívást kiírása, már meg is van, mert egyet grapplingeltem, aztán már kész. Én mintha, nem tudom, de az a csapat kapta volna ugyanazt a napi sorozatot, hogy csinálják meg. Itt, ha már ilyen kihívásnak szánták, indokolatlanul rövid. Jó, igaz, hogy napi tár legyen rövid, de azért legyen már kihívás is. Na, kilép szintet senki? Siori se. Beléptünk a 20-as érába. Már csak 20-as kell a 60-ig, és búcsút már megint nem mondjunk az anyagi gondoknak. Tényleg egyébként mennyire azt gondoltam, hogy majd akkor nem kell aggódni a mora miatt, hogyha 60-as szintre leszek, mert most már annyi morám lesz, hogy minden helyet már morát fog adni az XP helyett. Egy nagy sört. 19 craftable. Prismából meg még többet, akkor... Akkor legyen 2 boss fight, 2 gold. Vagy 1 gold, 2 boss fight. Vagy 1 gold, 3 boss fight. Legyen 3 boss fight, úgyis... Nem, legyen 2 boss fight, gold másnak is kell. Egyébként is. Ritkán küzdök meg azzal az elektrozuccal. Elektrohipotézissel.
Shogunnak már megint nem híleltem. Ki a jó? Már eszerében rá akarok keresni arra Igáránál, csak meg, hogy mi az az energiaitokba tesznek, és erre iszom ezt a monstert, olvasom Gáránál. Nem most, nem akarok rákeresni, most streamelek. Most akar eszembe jutatni. Mindegy, ami kihozza, nem craftoltam, basszus. Egy gyümölcs? Na. Jó tudni. Jobb. Van még 160 amúgy, hogy... Craftolhatok, vigyél vissza. Nem akarom elbukni. Mindig spawnolás előtt tűnnek el. A fránya galambok. Mindig kaptunk egy kis extrát, 3-szor meg nem akartam volna veled megküzdeni, akkor se. Egyébként a horror feltöltéseket is folytathatnám végre a YouTube csatornára, de nagyon nincs rá időm, soha. No, taktikázunk egyből. Egyébként 64 van, ebből sose elég. Soha nem elég. Night Burst nélkül is így megy. Vagy Night-ának a burst-ét rögtön benyomom az elején, és elfogyott az ezérünk. Hozzávalóan. Na de 30 craftolható. Sínyen úgyis elvisz még egy csomót, ha lesz tuszkunk. Nyilván aztán zsongliak is
Task és gold ugyanúgy. Úgy bizony. Hogy mint tuskórablók vagytok ti. Kinek kell még gold egyébként? Én mondjuk a Liu-i karakterek harmadának, úgyhogy nem aggódok. Hogy rám rohad az összes. Ja, hogy egyébként... basszus, megint mennyi vissem összegyűlt. Nem Granada 4-es piti. Szerintem... hello Imper. Nem ez a kis mentés. Pont mondani akartam, hogy... Mizukira visselek majd, ha összegyűlök egy 36-os. Majd a főmentésen, ezen meg... Ha már ennyi vissem van, akkor... Meg külön olvastam, hogy Szízsvérre megint... Hogy megint egy karakter, akire nagyon nem húznak, meg nem használják őket. Lehet, hogy megpróbálom C1-ezni, vagy C2-ezni. Talán a fegyverést még egyelőre nem venném ki. De ki tudja. Ha már annyi vissem van, és a következő bannerben is olyan karakterek vannak, akik egyik-másik mentésben megvannak. László fölmentésen. Furina meg itt. És nem nyomja be. Amire azt gondoltam, hogy erősebb a pajzs. Easy. Főleg, hogyha... Nem játszanál ugyanaz, mint a Pyro-nál? Pyrokoszkánál? Ez az. Minden sokadik ütést talál. Darálható. Az is. Még egyes is mehetünk a féltörbe, ahol a Papyrusnál megint megállok, mert ott rohadjon meg, ahol van. Kérek. Megvagy. Ögy. Ja, Naidával le is lehet szólózni. Csak simán. Ott van, rohadjon meg. Épp hogy. És egy 4-es. Kuka.
Jó, akkor meg volt minden. Több ebből már nem lesz. És akkor jöjjön megint a szenvedés. Megint az a baj, fiatalról még rosszabb lesz. Valószínű az eredményem, mert még annyi rendesen kifejlesztett karakter sincs, mint főmentésen. Yeah. Nem. Jó, elektró. Mikor már hozhatom a sógont, akkor hozom is. Ők meg úgyis belekerülnek a kalapba, úgyhogy... Így. Ja, egyébként növi lesz még mindig egyes szintű, holnap fogom fejleszteni. De most nagyon könnyű minden. C2 R1 Clarendel. Bejön az a szerzős hazi supportnak. Milyen fekete mágiákat ismertek. Ó, miért ott van? Ő jobb lesz, nem érdekelheted? 90-es az a lényeg. Őt meg oda, úgy. Lehet support karaktereket választani. Egyelőre talán még szenvedek egy sort, és meglátom. Ez az megfelelő karakterem. Ja, lehet invite-olni akkor. Vagy... Ja, itt... Okés. Elismerésem. Köszi. Meg hova tette be? Ó, ide rakta az elejére? Na de. Rögtön küldök még valakit, hát ha elfogynának. Még origin. Blazing Gale. Bármi is az. Mindig csak a robotokat. Oké. Na szóval. Jó, Pyro nem a reakció, úgyhogy legyen így.
Ja. Hydro reakció jobb lett volna. Nos, már minden dobott, amit dobott. Úgy Tomát fejlesztettük, de... Jó, elejére még dobja a 80-asokat. Az nem olyan nagy baj. És vitte a karaktert is. Jó, hozzunk Hydro-t. Egyelőre hozzunk gyengébeket nagyon az elejére. Meg a mód is legyen tele. Még szájót, még nem fejlesztettem annyira. Legyetek ti. Akkor rögtön el kell dobnom Szikrózt. Jó, Papilius ellen úgyse lenne jó. Jó, gyűjtse őket. Ja, nem értettem be, hanem szájút, mindegy. Kell a hír majd később úgyis. Miért nem tudtak ide jönni? Itt legalább nem kell gondolkodni egyáltalán. Hydron kell fog fogyni. A Nemo még van. Behozzuk. Inkább a Vaporized. Mystery. Bármi is az hozza. Ilyen Venti nagyon jó hozzá itt rögtön az elején, nem? Mert... Kis pajzs. Kis hidró. Kis heal. Talán. Kis heal, nagyon kis heal. Rohadjon meg. Ez is egy olyan csapat, mindenkire kell, vagy mindenkire. Ez a passzív sebzés is annyira kellett.
Ezt a nyomorék passzív sebzést muszáj volt egészen betenni. Hogy még rosszabb lesz. Vagy... 気に気をつけろ。逃げようなんて思わないでよね。運命が水面に映るのです。 Gyere már oda! 運命には逆らいません。雨描きがたし。俺が守るよ。ふう。水中玄関。炎の盾。歌よ錦となれ。一緒に遊ぼうよ。風だ。運命の巨影。これが運命です。足元に気をつけて。運命よ。 Mit tudom kiszedni őket a fulladásokból? 逃げようなんて思わないでよね。 Légy szíves, hajj már bele! Még itt az elején. 運命よ。ここにいでよ。 Child helyett is, ez az! Hajrá! 気に気をつけろ。水中玄関。歌よ錦となれ。一緒に遊ぼうよ。これが運命です。 Igaz, hogy Barbarán még mindig 80-as. Ingyen miért ne? Még random, még mindenkit. Még úgy, még... Még a legkevésbé idegesítőbb. Erre majd jött. Közték. És akkor oda jelenik meg, ó de jó. És egyből megfut. Micsoda ölcsok, pöcsök vagytok ti. Szükrosz kellett volna, bazd meg. És egyáltalán nem megy le az idő. 8 másodpercet. Hol vannak az elemeim? Hol vannak? Egyébként kurva jó lenne, ha a 8000. verzióba is nem akadnék bele abba a nyomorék monolitba.
lazós kis buzi. 逃げられるかな。はっふんはっや És dögöljetek meg mind. Random. Köszönöm, Szükróz. 私頑張る。 És pont most változik meg, hogy kiket küld. Zseniális. És 一緒に mindjárt, 演奏 igen. しようぜ。 Jó, van, akkor gombákra megyek rá így. Ha megengedi. Felicity. 安全距離確認。止水の矢炎の盾6308式ユニット。急ごう。 Mi ez, bazd meg, amit itt látok? Kurva anyádat. Azt. 安全距離確認。下がれ。ほれ。 És megint ez a szájbabaszott nyomorék passzív sebzés, még faszapó gondolta ezt jó ötletnek. De te gyűjts már össze, takarod, faszod, oda a spórás segged! Miből vagy, bazd meg? Meg se mozdul. 6308式ユニット。吸引テスト開始。狂乱怒涛 Menjél, menjél oda, menjél oda, menjél oda, menjél oda. Nem megy. 超拡散形態。 Te is. Hogy? よっしゃ。観客の音を奏でろ。分身の術。行くぞ隙を見せるのはほんの一瞬だ安全距離確認。6308式ユニット。リズムに乗れるかい。本当のさらば。はっ無双の風。せん。はっ。やっはっやっやっ捕まらないぜ。火花を散らせ。あたいの最強の音を聞け。出てこい。安全距離確認。へい。6308式ユニット。ほっ7号式モジュール。行くぞさらば。 Nyilván. 逃げられるかな Egyébként hálás vagyok, hogy legalább a levegőből nem akartak megberényelni. Jó. De ez elmegy a picsába. Véletlenül se.
sokaság. Úgy így. Be középre. Még nem is értem, miért nézik le. Vagy nem az, hogy lenézik ennyire, hanem... Ja, amikor mondták, hogy miután Furina megjelent, az 5 Arkon közül melyiket zárná ki a... mondod, Arkon csapatból, a quadból. Legtöbben mind Ventit mondták. Szerintem ő azért elég jó. Mondjuk én mondom, akinek nincsen Ventie, de... Na. Attól még kár, hogy nincs. Ja, mondjuk Linettet nem nagyon fejlesztettem, Venderről meg benne van a random csapatban, úgyhogy... Jöhet. Klimatikus van... Furinát most kéne behozni. Megint. Úgy. Egyébként tényleg Furinával annyira nem volt rá. Nem lesz volna rá szükség, hogy neki kezdjük. Szép. És oda a pálylón. Még egy ilyen a feziba. Tökéletesen nem lesz elég. És újra.
a furinápnak a elementáját elején ne használjuk el. De az, hogy előbb kezdődhetne maga a csata. Na. De hogyha másodjára átváltozik kicsi pöcsömmé, akkor már úgyis halott ügy. Egyébként Hútáot sem fejlesztettem annyira, de... Attól még ő is nagyon ott van. De gyögyö! Kell switch tornál állandóan ezt a bagos szart. Elcsesztem. Végére már gondoltam, vagy ő, vagy mi. Na, Klorend. Akkor most. Maradjon a Titanic. Normál. De még nem. Nice House Blessing gives an advantage. Sehol. Természetesen. Ja, ezek káriaiak lesznek. Ha jól tudom. Szájtot hozhatnék, de... Na mindegy. Legyen így.
Mi voltak ide tüzesek? 旗よここにそこだ安全距離確認100そや7号式モジュール陸力同心着下がれこれもっと泣きわめて天へと舞い着よっあそこだ6308式ユニットへい風よこれと Survivor pressure az anyát picsája! Continuously lose HP. Mint eddig nem ez történt volna. Passzív tűzsebzésével rohadjon meg. Így. Jó, Papilius már úgyis elfelejtettem. Még jelfej C6 lenne a pajzsával, akkor lehet, hogy működött volna. Csak ők tudnak jönni, legfeljebb Benedet, aki nem dob be. Csak hogy túléljük, én még Clarendel, miközben lövöm. Mindenkit, aki healelni tud. Így talán. Hydro-pyro nem lesz. Mindegy, megnézzük. Ez kurva jó. Még az a dupla heal se. Egyszerűen gyűlölöm ezt a boszt. Annyira szar. Egyszerűen nem lehet ellenhílelni. Lehetetlen. A picsába gondolták ezt komolyan.
Can I switch character now? És bazd meg magad! Ez! Ekkora nyomorék egy boszt. Még egyszer, utoljára, szóval szopjon le. 潔白を証明すると争点風の神我らを導きたまえ Persze, miközben sebez, mint a kurva élet. Váltani nem tudok, mozdulni nem tudok. 射撃順いざ勝負 Nem, ez a boss egyszerűen szar. Ez egy szar. Úgy nagyon örülök, hogy pontosan ugyanazt a hibát itt is elkövették, mint az Abyssnál. Ki akarsz lépni? Igen. Belépsz? Véget akarsz vetni neki? Igen. Véget vetsz? Megint kidob, és akkor megint itt válsz ki a... Dugd fel a primóidat. Soha többé. Ez a fostos ott van. Kibaszott Abyss káposzta. Na de legalább folytassuk végre azt a... crafting bench-est. Tényleg valami szürreális a Genshin Impactnek, magának a játéknak a... az abszolút kettős kommunikációja, ahogy... hogy eladják, mint egy ilyen... nagyon cuki, nagyon gyerekbarát, nagyon... gyerekbarát a faszom. Hát egyrészt nagyon cuki, nagyon gyerekbarát, aztán... ilyen nagyon anime, nagyon ecchi jellegű játéknak, és közben ott van az Abyss meg a Theater, mi úgy megropogtatja a segged, mert urológusra kell elmenned. Vagy így két külön játék, vagy három. That's quite a crowd. Paimon's getting a bit nervous. Hey there, Rush Lotus, Paimon. Shumak, there you are. How are you feeling? Great, thanks to you. Actually, I ended up going to other crafting benches to try that potion. Wow, you've got guts. It seems like the formula's fine, so... Yeah, told you I've got a good eye. The problem must have been with the crafting bench then. Ah, look, we should be starting soon. Is that a person in the middle? That's Mr. Tenehua.
The judge stand by the speaker's chamber. The people facing Mr. Humpek should be a locust member. Only 2 of them. That's fewer people than we have. Ismerősnek néz ki. Oldal? Nem úgy emlékszem, hogy csatlakoztam volna a Hawkwingekhez. Mi a sólyomszárnyakhoz? That's true. Well, be that as it may, you can still say that we are on the side of truth, right? It's about time, so let us get started. I'm sure that all present are well aware of this dispute, so I shall cut to the chase. State your case, Humpek. Ő a bíró. Semmi risporos, semmi öltöny, meg mi az a tetoválás. My thanks for the chance to speak. Everyone knows that the locusts have replaced us Hawkwings for some time now. Yet such grudges will not simply vanish. Ott egy mögötte. I'm sure it also goes without saying that we are still capable competitors. If we emerge victorious in another tournament, we would reclaim the glory that was once ours. Visszaszerezhetnék a győzelmi koronánkat, ami eddig a miénk volt. But it just so happened that on the eve of the event, our various contestants met with mishap after mishap, and each victim shared something in common. Their accident happened after using a locust-managed crafting bench. Volt valami közös. Balesetük ugyanaz a locust menedzselte craftoló szekerentyűvel történt. And imagine it's a stretch to conclude that the locusts were the sole beneficiaries of the resultant injuries. As such, we can see that they had both the motive and the ability to put such a plan into practice. Megvan a motivumok, motivációjuk és a képességeik is, hogy egy ilyen tervet véghez vigyenek. It's Queen. Just a minute there, bro. I'm going to ask you to slow your roll. Motives and capabilities are one thing, but doing it is a whole different ballgame. Oh, so let's be real, you're not the only ones who have beef with us. You know how it is. When you've got 99 problems, what's a couple more? You think we can get the time to go around exacting revenge one by one? And besides, I haven't heard of too many people getting injured after using crafting benches lately. You sure it's not just your persecution complex acting up? Nem csak a vádaskodásos komplexusod van a hátterében ennek az egésznek? There haven't been many cases lately, but they happened, didn't they? And the fact that such targeted attacks stopped happening just as I started investigating is quite unnatural, don't you think? Amint elkezdtem a nyomozást, eléggé természetellenes, nem gondolod? Hogy a támadások hirtelen megálltak, miután elkezdtem nyomozni. Moreover, there was a recent victim, someone completely uninvolved in this conflict, in fact. Sumak, that young lady over there, suddenly felt unwell after ingesting a potion crafted using one of your crafting benches just a few days ago. She had to be carried back to the stadium for treatment. Héten rosszul lett, miután azt az eszközt használta, hogy egy potion készítsen néhány nappal ezelőtt. Elkezdett vigyék a stadionba kezelésre. The Outlander Traveler, Sir Lotus and Paimon can corroborate her testimony. The two of them were also present when I collected testimonies from the Hawkwing victims. Én gyűjtöttem testimóniát
testamentumot, vallomást a többi sorjországnyi áldozattól is. Mr. Amber speaks the truth. I did to verify if the formula was suitable afterward. I can only conclude that the crafting bench itself was faulty somehow. Maga a craftoló készítő szekerentjű volt. Tehetős ezért. Yeah, and speaking of what happened that day, we didn't use the crafting bench in the first place because it seemed weird. Here are also the victim testimonies, good judge, that I gathered together with Rush, Lotus and Paimon. If you would, you too. Has the mood changed? I feel like I'm getting nervous too. I leave submitting the victims' testimonies to you. Then it's Queen. What's the Hawkwing's little helper looking for me for? I've got nothing to say to the likes of you. Mire gondolsz ezzel? Mondd még egyszer. És ti? Oh, ők hárman. Have I arrived too early? Have we not had the exciting bit yet? Or was there not one? I'm not too concerned about the outcome. This just happens to be my duty. So many familiar faces, I can barely breathe. The sooner this is over, the better. Yeah. Pass the Hawkwing's victim testimonies to me once you're ready. Anela Pampash. Ogun. Well, it certainly appears that this is no groundless accusation after all. Any objections, it's Queen? Alright, so let's just say that the crafting bench we're responsible for has malfunctioned. That at most amounts to what negligent management. I mean, not like we hugged all the glory for ages like the Hawkwings, so we are a bit lacking in experience. Some mistakes are bound to happen. Gotta give us newbies a chance, right? Adjatok az újaknak egy kis esélyt, nem de? As for our forerunners, we've got nothing but respect for him. But accusing us of sabotaging him? Now that's just too much. How about this? We'll actively discuss compensation with those who suffered losses due to our oversight. Will I do? Don't think I'm blind to the strawman you're propping up. You clearly deliberately targeted us Hawkwings. There's no way this was unintentional or the result of some kind of negligence. Nem lehet érdektelen az, amit műveltetek, vagy csak simán a gondotlanság okozta baleset. And do you have proof of malicious intent? Don't you think you can get that from the victim testimonies? Of course I do. In fact, I've got intel from within your little gang. See the large purse and the invoice? The timing of the locust mass purchase of them coincides exactly with that of the Hawkwing's mishaps. Now we all know that large pearls are not materials that need to be stockpiled in large amounts, and similar substances were found in the potions imbibed by the victims. Ja, hirtelen nagy mennyiségű lóspörlöket vásároltak, amik nem igazán szükséges alapanyagok ahhoz, hogy nagy mennyiségben tárolják őket. És ahhoz hasonló anyagokat találtunk a potionokban is, amiket az áldozatok készítettek el.
Where did you get today, boys? Me? From a member of your corrupt organization whose conscience hasn't yet breathed this last, of course. Judged by his reaction, that should hit him where it hurts. For safety reasons, I will not disclose this stout-hearted person's name, but I guarantee that Verslotus and Paimon were there when I received the invoice, and they can corroborate the event. Tanúsgathatok, hogy Verslotus és Paimon is ott voltak, amikor megkaptam ezt a számlát. Igen, találkoztak azzal a különleges baráttal. Yeah, they even said it broke their heart to witness such contemptible conduct by other locusts. Really? And here I thought we were famous for being earnest dullards. Didn't know we had someone that eloquent on staff. I'd really like to meet him. Anyway, let's just assume the list in your hands is genuine. So what? It's circumstantial evidence. Your accusation remains mere speculation. This invoice could just as well point to some rotten traitorous locusts using our operating funds to buy the lodge purse so they can build an artificial hot spring in their backyard. Ami rossz indulatú, áruló, darázs jellegű akármicsoda megverte azokat a lósgyöngyöket, hogy építsen magának egy mesterséges fürdőt a udvarára. And would that be a terrible disgrace for us? Don't worry, I promise we'll investigate thoroughly and then give a full accounting to everyone. How's that? Megígérem, kinyomozzuk ezt, és mindenkinek pénzbe kifizetjük a mindent. Hogy van ez így? How unsightly. Are you really going to just deny everything to the bitter end? More like your evidence just doesn't cut it. How about this then? This picture clearly shows someone tampering with the crafting bench, with a chest full of lodge pearls next to them. Dang. Majd megpaskolja az asztalt. Ah, that person sure looks familiar. Isn't that you, Sumac? Paimonnak miért nem látszik a feje félig? Ah, so it is. De valami fontos személyiség, vagy... hogy így monitorozás alatt legyél, vagy ilyesmi? Huh? Would someone as ordinary as me really need monitoring? We'd expect such a move from you, to be sure. But please, everyone, think for a second. Is this stuff actually proving his claims, or is it simply more of the same or circumstantial evidence? Egyszerűen több mindegy. Mind a régi tipikus bizonyítékai egyike, ami nem bizonyít semmit, és különbe is gussoljatok már. If this picture could prove that someone tampered with the bench, can you prove that person to be a locust? And if I said that this picture was given to me by a locust, just like that invoice? Well then, would you, Verslotus and Paimon, be able to vouch for that? Nem igazán. This is the first time we are seeing this picture, and judging by your reaction, Sumac, this is your first time as well, right? Nope, never. Sorry, Mr. Hampek, but we can give false testimony. So does the stout-hearted person you speak of truly exist? Or did you conspire with those fellows over there to invent the story out of whole cloth? We're a united lot of locusts. Is that not how we overcame your scattered hawkwings? I find it difficult to imagine that we'd have a turncoat amongst us.
Nehéz elképzelni, hogy áruló lenne közöttünk, egy köpenyek forgató. We've taken almost any request, but we've got principles too. We wouldn't lie at a time like this, right, Lotus? Though it does seem that the locusts are not above suspicion, this is not enough to make a final judgment. If your stout-hearted special friend could testify in person, Humpek, that would make things much simpler. But you claim that there's no such person, yes, Iscoid? Egyszerűbb lenne, ha megtalálnánk ezt a kőszívű barátotokat. De te azt mondod, hogy nincs ilyen ember. Ugye, Iscoid? Absolutely. There's no way a traitor exists among our ranks. Well, since this has reached an impasse, there's no point in continuing. Unless you have something to add, Humpek, let's call it for today. Still, before we adjourn, please submit the evidence you just presented. Most nagyjából mondta neki. Well, feels like things are getting weirder and weirder. Eh? It's fine. There's still a way. If you've got other tricks up your sleeve, by all means don't hold back. Hit me with everything you got. Benne vagyok. Tudod? What could it be? Just as I thought. Mit gondoltál? This should be over, so right? Phew, now we can finally go back. Yeah, no. You have to submit the locust purchase invoice already? I'm ready. Looks like this is the end of the line, Humpek. No, we can still. Mr. Tenuha, I'd like to identify the locust member who provided me with the intel. Wait a minute, that's not a good idea, is it? But before that, I hope that the speaker's chamber can extend protection to the person I'm going to identify, bizony. That will be no problem, yes? We can consider it. This crafting bench affair isn't a affair neither big nor small. But the speaker's chamber nonetheless hopes for a straightforward end to the dispute. Beszélő kamrája egyenes reményekkel zárulja a vitát lehetőleg. Vagy úgy, ahogy mondja. If both sides agree to this, I assure that we will not allow any acts of retaliation from the locusts. Of course, he'd agree. He said it himself that our goals were aligned. To expose evildoers and see them punished. In fact, I believe that he came here today precisely because he agrees. Isn't that right, Tozan? Ó, a jobb keze, aki végül elárulja őt. You hear? He named you the traitor. Well, that's trouble. I've got no idea what you're talking about, Mr. Humpek. I know you're in a hurry to find some way out, but you've got the wrong guy. What? What's wrong with you? Didn't you give me the crafting bench picture yourself? That facility is managed by the locusts, so only you could have taken that photo. Csak te fotózhattad azt, a képet. Well, that's just the thing. I checked that photo and the crafting bench in it isn't one under our management. Time is getting lost already. We first met Sumac at the Stadium of the Sacred Flame, didn't we?
So that bench must have been the one there, right? Exactly, I remember it clearly. That was my first time at the stadium and I was happy to make good friends. Only to miss misfortune not long after. So we can take that to mean that the crafting bench was a fake then? A fake crafting bench? How can that be? Well, if people can fabricate evidence, is a fake crafting bench that unbelievable? You know, other than the question of motive. I mean, it's not like someone would pour effort into a fake crafting bench with wish to frame as locusts, not caring if they injured an innocent passerby in the course of fabricating their evidence. Nem érdekli, hogy megsértett egy ártatlan arra fele járót, hogy elkészítse a saját kis bizonyítékát, before attempting to use common tricks and to try and create internal strife between us. But what about the invoice? Whereas Lotus and Paimon were both there when you handed it to me at the tournament as they can vouch for me. Tanúskodhatnak értem emiatt. Let's not think too hard about that change in attitude first. Let's just tell the truth. Mi valóban láttuk őt? Wait, you mean when the day we had no tournament on? Well, that's weird, because dear Judge Mr. Tanahua, I clearly recall we were soaking in a hot spring, and the people of the spring starved this very same day. Éppen áztattuk magunkat a tavasz embereinél. Abban a pillanatban. Aznap. What? But we saw him and so close to this place too. Hey, now that's crazy talk if I ever heard it. How can one person be in two places at once? But I had to take a guess based on a certain someone's nature. The one you saw might have been a fake. Bizonyos valaki természetében. Mert akit láttatok, az egy kamu volt. I mean with the crafting bench, a fake and the witness a bust. Are we sure we can trust the invoice? Are we sure it's not all nonsense? Most már kezd kapkodni. I'm sure everyone here can figure it out. This is all a frame-up. A frame-up? That's right. Whether the crafting bench, the injured sumac, Where's Lotus and Paimon, who were roped in as witnesses? You orchestrated all this yourself, didn't you, Hampek? És beüt a paranoia. Te rendezted ezt az egészet, nem, de Hampek? You know that the scattered Hawkwings weren't any match for us. That's why you had to resort to dirty tricks. Shame though, you were destined to fail the moment you decided to forge evidence. Lies will always be exposed, and now everyone will look upon your every word with suspicion. It won't matter what evidence you present. Will it be a fake just like before? That's what everyone won't be able to help but think. There's no credibility left within the Hawkwings, so you're the one to blame. Serves you right. Thinking that you could indulge your selfish desires under the guise of justice. Nothing to say then? Huh. This has proved more complicated than I anticipated. I'm afraid my judgment will have to wait for another day. Én bírom, amikor már az elejétől fogva lehet tudni, hogy ki hazudik és ki nem. Lókusztok megint túl beképzeltek ahhoz, hogy igazat mondjanak. Mi az igazság
hamis lepele alatt. First Lotus, Paimon. You were deceived into giving false testimony, so I shall not press charges against you this time. Több dolog van, de nem vagyok egy perjurer. A Bing még mindig egy fos. Ja, akkor nem fordítom le, rohadjon meg, ahol van. That's right, Paimon was there too. We saw it with our own eyes. And even talked to him. It was him for sure. So you mean to call me the judge a liar? Igen. De hazudsz. Hazudsz, bazd meg. Hazudsz, bírókám. Well, we're not saying that. Hey, say something, Hampek. Or was the dozen we met that day an imposter you put up to the job? Impossible. That was the dozen, I know. And he did give me the crafting bench picture. I've been had. I don't know how he did it though. Tozán, nincs egyik eltestvéred. Véletlenül. And the situation is as he says. I could not explain the most crucial mystery, and now my every word arouses suspicion. I've already utterly lost. Hey, chin up, Mr. Hampek. We warriors of Notland don't go throwing the towel that easily. Like I said, I've got a good eye for people. I know you're not lying. Tudom, hogy nem hazudsz. His queen was confident when he spoke and didn't seem like one to purposely lie. But Dozan, nah, that's an experienced liar. Egy gyakorlott hazudós. But from what happened just now, everyone must have been convinced that Hampek was the architect of all this. Paimon doesn't know who to trust anymore. Now she's even doubting your words, Sumak. Is this what they call the crisis of confidence? Ezekben az időkben néhány dobozon kívüli gondolkodás szükségeltetik. Out of the box? How? It's not that Hampek intended this as a frame-up from the start. Nem mint a Hampek csak így bekeretezte volna az egészet az elejétől fogva. De Dozan saw all this coming and struck first. Dozan látta, hogy ez fog történni, és elcsapott le. Huh? So you mean they're suspecting that Mr. Hampek's investigation might turn up something for real and actually hurt the locusts? Dozan pretended to help, only to lure him into making the wrong decisions, so he could use the case to destroy the Hawkwing's credibility? És milyen érdekes, hogy az egész megbízhatatlan Hawkwingekről beszélnek itt végig, miközben csak egy emberről van szó. That's definitely possible. Hello, this thing is over. A darn dear, seriously, this is getting more ludicrous by the moment. What idiocy are you gonna spew next? Going to say we locust bought out the judge and had him commit perjury? Azt fogják mondani, hogy mi lókusztok, kivásároltuk a bírót, hogy perjúriáját kövessen el. I know you don't doubt your eyes, but neither do I. I doubt Mr. Tanner's lying. There's only one possibility left, which is that you all saw Dozan on the same day but in different places. But a person can be in two places at once, can they? Well, just like with the crafting bench where we first met, Paimon. Akkor két craftoló
alkalmatosság lehetett a stadionban. 2 benches. So you mean that the real one was still in its original spot and we just encountered the fake then? Though you say it was fake, but it wasn't much different from the real deal. If it hadn't been tampered with, it would have functioned normally. És hogy elfelejtették azt, hogy... Anyádat. Ezt a nyomorék telefont. Komolyan már másodjára van hiba a wifi-vel. Zseniális dolog ez a technológia, nem de? De akkor még egyszer mondom, hogy elfelejtették, hogy hallottunk valakit beszélni. Craftingben is mellett. Pontosan, szóval mindkét craftoló alkalmatosság eredeti. Ahogy nincs hamis tozán se. Ehelyett 2 van belőlük. 2 tozans? Oh, Paimon knows where you're going with this. Haha. Well, if I hadn't known the man himself for so long, I might have seriously considered your hypothesis. Actually, maybe I should give it some thought. Talán elgondolkodtató. I'm afraid this nonsense is not worth wasting your precious time on, sir. Oh, come on, Tozan. I was just joking. No need to be so nervous. Anyway, we're done for today. I'm back. It's going. You stay for a bit. I need you to come with me to the speaker's chamber. Fenekelés jön. Szükségem lesz rátok a beszélők kamerájában. And as for the rest of you, you're free to go. Ez a beszéd. Más dolgom van. Viszlát. Ja, hogy Hampegés is going, oké. Tozan halkan elsomfordel. Nem, mind a kettőt behívatta, pedig pont Tozánt kellett volna. Hogy mi ez az egész? For a moment there, Paimon thought we'd be able to, you know... Shazam! Turn things around at the last second and epic climax! But guess not. Not that we could provide anything more than guesses. Though, what we really needed was 2 dozens right in front of us. You know, we might actually have a chance at that. Have you heard the story of the foolish thief, Paimon? The foolish thief? Come on, don't give Paimon and tender rogues. Just tell the story. Alright, relax. So there was once a foolish thief who stole a gem from someone and hid it in a place only he knew of. The owner of the gem only knew who it was who had committed the theft. Not where the gem was hidden, but he was a smart man and so he said to the thief. És azt mondta a tolvajnak, Hey you, thief! I know you stole my gem, so I've nicked it right back. Don't believe me? Go see for yourself. The owner's smart, so that's gotta be worse than Paimon. That makes the thief and the gem. Paimon's got it. For sure this time. Come on, Various Lotus, let's catch up with Tozan. He'll bring us right to his gem hidey hole. You follow Tozan as he departs and catch up to him. Near the stadium of the Sacred Flame.
Hey, we're back in here at the stadium with the second guy stuck with only does 40 seconds at now he's gone. Coach think we here. We can't think he left it for me, so let's follow his tracks, where's Lotus? Amúgy olyan jó végre a saját streamemet 60 FPS-ben látni. Egyébként még egyszer köszönöm Mr. Duffy-nak a beállításokat. Tlalepla, bad news. Bírom mindjárt megnews. Seriously, what are you yelling about? Disturb my beauty sleep you did. Kukorica. Oda néz. Mit tudunk szedni, az pont nem így néz ki. De mindegy. Someone's exposed us. I was able to smooth it over for the time being, but... Persze, hogy van ikár testvére. Tudtam. Wait a minute. We've got 2000 here. Amúgy csak elég lett volna megnézni a családfájukat. Vagy amúgy, vagy az anyját megkérdezni, vagy apját megkérdezni, hogy amúgy... Nincs testvére véletlenül. Tényleg, pontosan úgy néznek ki, mint egymáséik. Seriously, bro, did you invite those two guests over as well? And are they here to get pranked, or are you pranking me? It's you two. To think you two set up shop right under the noses of everyone who goes to the stadium and didn't get discovered. Is this what they call hiding in plain sight? Ja, tisztáson elbújni nevezik így. Ezt. You two, pieces of evidence. Where did not know your secret? Come with us to the speaker's chamber, let us hear the truth. Well, I leave the request that you keep our little secret. Big bro, you're the one who brought this on us, so you're going to owe me. Sure. What? Keep your secret? We're on the side of truth here. We're not that easy to bribe. Don't get ahead of yourself. Who said anything about a bribe? There's only one way you can be sure a secret's kept. Nyilván. Ne gyere. Oh, can't believe Paimon didn't get that. It's such a cliché too. 逃げ道はありません。いや、はっ。せい。炭になるがいい。You like the two of them in the cages for now? Kikészítették ide eleve a ketreceket csak nekünk. You two were small time. Igazából kíváncsi vagyok. Miért gondoltátok, hogy a 2 az 1 ellen fair esély lesz? Úgy értem nektek. You little brat. You're not what you seem at all. 2 fists against 4 is unfair, but you alone count for 8 at least. A 8-ösek vagyunk mi. Don't be silly. Paimon counts 4 fists on your team and 4 on ours. Fair's fair and you lost square. Alright, you win this round. But what about it? Sure, I pulled the trick or two. Does that mean Hampek's a saint? You saw how dumbstruck he was. Everyone did. The Hawkwing's credibility is completely bust. Nothing you do will change that. I've already won. Reveal my secrets to the chamber all you want. You won't save the Hawkwings.
Nem érdekel a gyásztatok. That's right, we're on the side of the truth, nothing more, nothing less. Judging your dispute is up to the speaker's chamber. We should be fine leaving them here for a bit, right? We've got to hoof it back to the stadium and tag Chanehua. Let me out of here and fight us again if you dare, you hear me? Szabad. So you're here just to gloat and revel in the humiliation of a defeated opponent. That's not a hobby I'd flaunt. No hát akkor... Hát szóljon. Kár, hogy nem lehet kinyitni egyébként. Come on. At least leave us some. Hey! Meg ki is raboljuk őket. Nem hagyunk semmit. Just you wait. Hey, don't touch that. De. És meg be is szólnak nekünk ezért. Nem úgy megy az. Kihalt meg. Közben. És itt vagyunk, jó helyen? そうでしたか。ありがとうございます。 Ó, Genshin. ちょうど冒険者協会も手が回らない状態でして。 Ó, basszus. お気になさらず。 Nem ide kellett volna 冒険者の jönni. 皆さんはいつも重要。 Na basszus. Újra indítom gyorsan. Akkor. Na mindegy. Elindult egyébként? Nagyon nem jelent meg. Mi van most ezzel? Start? Na, csak elindult. Csak egy launcher reset kellett hozzá.
そうでした És か。 megint あり belevisz. がとうございます。ちょうど冒険者協会も手が回らない状態でして。 Most meg befagyott a program. De jó. 冒険者の皆さんはいつも重要な戦力になってくださっています。今の状況では Fontos, hogy együtt dolgozzunk, igen. 無事協力関係を結べたので、今まで集めてきたアビスの Ugye 情 azok 報を az 後 ellenségekkel ほど állunk お szemben, 届けしま úgyhogy す。その時にまた人員の配置を確認しましょう。はい、よろしくお願いします。よう、キャサリン。また新しい依頼があった mi みたい vagyunk? だな。 Bármi, hogy megbízás. ちょうどお知らせしたいことがあっ Pont たんです。 időben. エンジン様は人員を集め、ナタの各地に配置し終わりました。最近は頻繁にアビスが侵入してきていますから、今まで通り情報が入ってから行動するとなると、どうしても後手後手になってしまいます。そこでエンジン様はかがり木の民と冒険者協会の情報網を利用しようと考えられました。 A háborúra, ナタ ami の majd 各 lesz, 地 de の nem 動向が most. 分かり次第、私たちが最新の情報を近くの Egyébként 駐 tényleg 屯地 kurva に jó 送れ lenne, ば、 hogyha そこに itt いる選手 elkezdődik たちが az 即座 elején, に és 動ける 5  という óra わけです。 múlva kiszáradva, teljesen habzó szájjal már várnám, hogy legyen már vége ennek a kurva Archon Questnek, mert nem igaz, hogy nem lehet skippelni. Nem az, hogy nem skippelni, hanem hogy köszönöm szépen, most nem akarom játszani, majd később, és húzatok a picsába el. Nem igaz, hogy ezt a beállításokban nem lehet betenni. これで私たちも Annyira あ szar. ちこち奔走せずに 5.4 és még mindig 情報収集 ugyanez に az 集中 ostoba できるように fasság, な hogy ります。 belefutok bazd meg, és nem tudom, nem tudom nem elkezdeni. Ez egy szar. Holyóbőrz, ez egy szar. Kurvára szar. És tényleg 5. évben van a játék, és képtelenek kijavítani, hogy basznák meg. Képtelenek kijavítani. Nem hiszem, hogy tényleg a játékosok legalább fele nem gondolná ezt problémának. A hajósok meg csak seggfejek simán. Minél kevesebb a munka, annál kevesebb tudunk élni, jól van. Húzzunk már a picsába innen. Bazd meg! 過去には急に活発になり始めた時期もありました。人々にとってあれは突発的な天才みたいなものです。しかし災いが過ぎ去ればきっといつもの日常を取り戻せるでしょう。そんな日が早く来るといいですね。そうか。 És régen normális életet életnének a nagylaniak. Nagyon rossz a helyzet az Éjkirályságban. Reméljük minden hamarosan eljön a béke napja. Hello, hello, Kácsina! Mi jobban vagy? それに今は家でゆっくりしてる場合じゃないでしょ。私も何か És しな nincs くち ide ゃ otthon maradni és ちょう gyógyulgatni. どエンジン様が野外に駐在する選手を募集してるって聞いたから応募してきたの。 Beidouvalkon gyűjti a harcosokat a kevésbé emberlaktak területeken, szóval jelentkeztem. Ne fárasz ki magad túl nagyon. みんなに迷惑をかけない程度に頑張るよ。 Mindent megteszek. そういえば白根お姉さんがね、 Ősi nevet fog kovácsolni 取 neked. り掛かる準 Neked. 備ができたからいつでも来ていいって。ついに伝説のコメが Mehetünk 食リポ bármikor. ご対面か。 Mégis találkozunk それ Sila にしても lennel. コメが作れるっていうのは本当 Az 不 ősi 思議 nevek だよな。 legendás kovácsa. 白根お姉さんはすごい職人なんだ。コメ以外にもいっぱい面白いものが作れるんだよ。 És minden más is tud kovácsolni, nem csak ősi neveket. 毎回すごく待つことになるんだけどね。でも今回は集中するために特別に時間を空けてくれたんだって。 Teljesen kitisztította a scheduláját, hogy velünk dolgozzon. A te nevednek teljes figyelmet akar szentelni.
Akkor megköszönjük neki, ha találkozunk. 応募はできたし、もうお知らせを待つだけだから、 Nem bejelentkeztem harcosnak, úgyhogy 一緒に行かない？ akkor várnom kell. 落ちるってことは Együtt látjuk Shilonent, igen. 多分。お前は余剰者の戦争で勝った立派な戦士なんだから、もっと自信 Bízz 持ってよ magadban. な。 Megnyerted az éjháborúkat? Te vagy a törzsed jövője. そんな。恥ずかしいよ。 Beyond the smoke and mirrors, yeah. Muszáj volt elkezdetni velem ezt a questet is, nagyon jó. Tudom, az a seggfej, aki kitalálta, hogy a questekbe csak úgy bele lehetne futni. De úgy tényleg mennyire? Egyébként. Na látjátok, ilyenkor lehetne jó mondjuk egy... A picsába van itt. Egy Focus Experience mód, hogy az Archon Quest véletlenül se zavarja meg például a kis questeket, hogy belefussak, de erre pont nincs. De nem, csak a legfontosabb a mindennek a teteje az Archon Quest. Az. Ezt a baromságot. Na mindegy, úgy néz ki, hogy akkor ezt holnap fogjuk megoldani. Milyen visszhangja van? Na de úgy néz ki, ennyi lett volna ez a mai stream. Köszönöm szépen mindenkinek, hogy itt voltatok. Ha tetszett, iratkozzatok fel, vagy lájkoljatok, vagy kövessetek be, amit akartok. Holnap vagyok ismét, de most már nővéletfejlesztővel, amivel... Jó, lehet az idő, most már nem gyűjtögetek külön. Ja, és ezt elolvasom, mert ezeket mindig elfelejtem. During the break. The fleet is taking a break at Port Ormos now. I walked into a tavern earlier and found out the owner is a real sailing enthusiast. He even treated us to some of his specialty dishes. Haha. We believe in reciprocity, so how could I accept his kindness without giving something in return? The chief mate has already invited him for a tour of the deck. Hope he enjoys himself. Whenever I meet new friends who click with me, I can't help but think of you. Közben végig tüsszenteni akarok, de nem tudok. Of you. How have you been lately? Now that we've got good food and wine, care to meet up? The clock is ticking though. We shall sail again right after we're done eating and drinking here. Can't deny the port is peaceful and comfortable, but the Alcor was born for the waves. You can't argue with that, can you? Van jó kaja és bor. Találkozhatnánk. Ketyeg az óra igazán. Vitorlát bontunk, miután végeztünk az evésre és az ivással is. Nem tagadom, az öböl békés és kényelmes, de az Alcor hullámokra született. Nem tudsz ezzel vitatkozni, ugye? Haha. Subsmeat stew, lambadfishról, ja. Lambadéknál szálltak meg. Ja, és itt van ez a regisztráció, amire nem tudnék regisztrálni, mert a hálózat egy fos. Úgyhogy most már tényleg ennyi volt ez a mai.
sütögettek, aztán... Nem mansa! Taka mansa! Stir-fried filé. Manyuli. Hármas legfeljebb. És ott is van a flash fried filé. Beidouval specialty. They say that Beidouval once learned some tricks from strangling, making some refinements and adding more flavor to this dish. If you can clean it out in one go, perhaps you might impress her. Ha egy csapásra ki tudod tisztítani a tányért, talán lenyűgözheted vele. És milyen rohadt jól néz ki maga a tányér is. Na de, ennyi volt ez mára. Szevasztok!